emberek! Nem jövünk szar helyre, ez a hely! Itt kell lenni! Hely, de ez a hely szar! Jó helyen vagyunk, jó helyen vagyunk! Mert ez így nagyon Körülbelül akarsz venni ebbe az atomzsúzsába. Iránytűnél! Valami iránytűvel! Iránytű, tényleg! Áron! Áron! Áron, van egy TikTokod! Áron! Azt meglogott a TikTokkal! Nem gondoltam volna, hogy ilyen hamar kiesek. Szerintem a következő áldozatok Suti lesz. Áron! Áron! Forrásnál mi meg volt? Áron! Várjál! Áron! Nagyon kezdek félni, azt nem hívom. Most még egy ember... Nem. Ez nagyon durva. Ember nem tűnhet el csak úgy. Csuti! A Csuti! Csuti! Hát ezt nem gondoltam volna, hogy én fogok kiesni. Szerintem a következő tudja, hogy az Alexa lesz. Kicsit furcsa művelni a dolgokat. Hiszem el! Jézusom! Alexa, jól vagy? Alexa! Nyerni jöttem. De a sikoly azért ott volt. Na? Árpi! Árpi, ne maradj le! Kicsit örülök és kicsit sajnálom azt, hogy kiestem, mert már nagyon izgalmas volt a műsor vége, illetve hogy már nagyon izgalmas lett a műsor. Szinte biztosra veszem, hogy a következő kieső az Attila lesz, mert szegény már ki van borulva az a helyzet. Bocs, egy kérdés, hogy az eseményet azt visszakaphatom? Először nagyon jól bírtam a többiekkel az iramot, de aztán sajnos elmúltam. Rajta! Mindenki! Biztos voltam benne, hogy én fogok győzni. Mert így ketten maradtunk, és biztos volt, hogy én leszek az erősebb. Tehát szar voltam, ennyi. Azt, hogy ki lesz a következő, azról így fogalmam sincs. Figyelj! Hát lehet, hát figyelj, álljunk le! Dave! Dave! Sajnálom, hogy eltűntem, mert szerintem nagyon jól sikerült a filmem, és remélem megtalálják majd a szalagot. Most muszáj nekem is mondani valamit? És mit mondjak? Hát blokk! Oké. Nem vetted?